Nagyon sok szeretettel köszöntöm az ünneplő közösséget. Foglaljunk helyet. Nagyon szépek vagytok ma. Mi csak ámulunk és bámulunk, igaz? Gyönyörűek vagytok. Örülünk, hogy itt vagytok. Egy rövid kis áhítattal kezdjük el ezt a ballagás ünnepséget. Elcsendesedünk, és egy rövidet imádkozunk, fohászkodunk, jó? A mi segítségünk jöjjön az Úrtól, aki teremtett, fenntart és bölcsen igazgat mindeneket. Amen. Különleges ez a nap? Szerintem is. Biztos így gondolják a családtagok is, igaz? Ez egy nagyon szép és különleges nap. Ilyenkor szoktuk mi szülők azt mondani, hogy de hát még csak most született, igaz? Hogy lehet, hogy ennyire gyorsan eltelnek az évek? Még csak most irattuk be az óvodába, és már ballag a gyermekem. Hát ez csodálatos dolog. Iskolába mentek, hogy röpülnek az évek? Hamar eltelt? Ki az, aki azt mondja, lassan telt? Mindenki azt mondja, hogy hamar? Igen. Gyorsan elrepült. Így van. Van köztetek olyan, aki emlékszik, milyen volt legelőször belépni az oviba? Igen. Emlékeztek rá? Igen. Jó volt? Igen. Vagy egy kicsit így félelmetes? Milyen volt? Inkább jó? És várjátok-e azt, hogy milyen izgalmas lesz majd belépni az iskolába, felvenni a szép új hátitáskát, iskolatáskát? Jó lesz majd? Igen! Biztosan nagyon izgalmas lesz. Így van. Ez tehát egy különleges nap. Elbúcsúzunk a régitől, és izgatottan várjuk az új életet, hiszen jön számotokra egy új világ. Éppen ezért a mai bibliai történetet, egy rövid történetet választottam egy olyan bácsiról, akinek volt egy nagyon különleges napja, amikor a régi világot a háta mögött hagyta, és kezdődött neki egy új világ. Van köztetek véletlenül olyan szép nevű gyermek, hogy Máté? Van köztetek Máté? Tényleg? Máté, nagyon szép neved van. Azt jelenti, hogy Isten ajándéka. Tudtad, hogy ilyen szép neved van? Mátéról olvasok a Bibliában, mert képzeld, a Bibliában is szerepel egy Máté. A Máté evangélium a 9. részéből, a 9. verset olvasom. Jézus meglátott egy embert ülni a vámnál, a vámos asztalnál, akit Máténak hívtak, és így szólt hozzá, kövess engem. Az felállt és követte őt. Ez a bibliai Máté, ez egy vámszedő volt, akinek a pénzt kellett gyűjteni az emberektől, és az az igazság, hogy mindig kicsit többet is kért, jól meggazdagodott. Mit gondoltok, boldog ember volt? Hát persze, egy ideig nagyon élvezte a pénzt. Hogyne, milyen jó, megvehetem a legszebb lakást, stb. Hát régen még nem volt ilyen, hogy luxusautó, meg jacht, de a korabeli dolgokat biztosan megvette, és élvezte a pénzt, és biztosan számolgatta, szagolgatta, mint a Spongyabobban Rák uram, ismeritek azt a szereplőt? Hogy szereti a pénzt, ugye? Az a borzasztó, hogy imádja a pénzt, ugye? Mintha az lenne az ő istene. Hát, Máté is szerette, hiszen mindig igyekezett egy kicsit többet és többet kérni, hogy jusson bőven az ő zsebébe is. Szerintetek szerették az emberek? Nem. Nézzétek, ott van, ott ül a vámszedő asztalnál, ott van Máté. Most csak viccből mondom. Így mutogattak az emberek. Ott van Máté, nézzétek a kabzsi! Nézzétek, ma is biztos többet fog kérni, hogy neki több legyen. Hát mit csinál azzal a sok pénzével? Hogy tud ilyen gonosz lenni? És Mátét ez egy ideig nem zavarta. Azt mondta, hogy nem érdekel, hogy nem szeretnek. Az a lényeg, hogy gazdag vagyok. A pénz boldogít. Eltelt pár év, arra gondolt.
Lehet, hogy nem is boldogít annyira a pénz. Ó, bárcsak valakinek fontos lehetnék. Bárcsak valaki igazán szeretne engem. És egyik nap is ott ült a vámszedő asztalnál. Számolgatta a pénzét. És egyszer csak tudjátok, ki ment oda hozzá? Az Isten fia. Ügyes vagy. Az Úr Jézus. Nagyon ügyesek vagytok. És csak ennyit mondott neki. Kövess engem. Szerintetek mit csinált? Hát de hogy lehet? Hát ott hagyta a pénzt. Hát az volt az Istene, a pénz. Hogy lehet azt ott hagyni? Ez hogy történhetett meg? Képzeljétek, a Biblia azt írja, felállt és követte. Nem számolgatta többet a pénzét, mert már nem érdekelte. És tudjátok, hogy lehet az, hogy már nem érdekelte? Mert rájött, hogy sokkal többet és fontosabb dolgokat kap majd Istentől. Bizony, ott hagyta a múltját, és kapott helyette értékesebb dolgot. Megtapasztalta Isten szeretetét. Az fontos? Nagyon! Megtapasztalta, hogy Jézus elfogadja őt. Ha mindenki utálja, Jézus akkor is szereti. Ez fontos? Hát ez nagyon fontos. Megtapasztalta azt is, hogy Isten neki meg tudja bocsátani azokat a bűnöket, amiket régen elkövetett. Hogy kapzsi volt és sok pénzt szedett az emberektől. Ez is fontos, hogy Isten megbocsát? Igen. Nagyon fontos. Soha nem bánta meg, hogy Jézust követte. Soha nem bánta meg. Különleges nap volt ez Máté számára? Igen. Nagyon különleges volt. A ti különleges napotok pedig ma van, és mi együtt örülünk veletek. Nagyok lettetek, iskolások lesztek. Nincs mitől féljetek, hiszen az iskolában is veletek lesz valaki. Az Úr Jézus. Ott lesz veletek Isten, majd is fogja a kezeteket az iskolában is? Biztos vagyok benne. Fogtok találni akár új barátokat is? Biztos vagyok benne. Így van. Ügyesek és okosak lesztek, és ebben segítséget is fogtok kapni. Ha figyelünk Istenre, már mi is meghallhatjuk, hogy már gyerekkorban is minket is megszólíthat. És nekünk is azt mondhatja, hogy kövess engem. Már kicsi gyerekkorban is szerethetjük az Úr Jézust, követhetjük őt, és ha itt van a szívünkbe, visszük magunkkal az óvodából, az iskolába. Mindig velünk lesz, igaz? Mert megígérte. Nincs mitől féljünk, igaz? Okosak lesztek, bátrak lesztek, biztos vagyok benne. És most is izgatottan várjuk, hogy milyen szép műsorral készültetek. Sok-sok áldást, örömöt és sikert kívánok nektek, majd az iskolában is. Amen. Ismét megszólítjuk Istent, jó? Elcsendesedünk és imádkozunk. Hálát adunk neked, Urunk Istenünk, ezekért a csodálatos gyermekekért, az óvodában töltött évekért. Köszönünk mindenkit, aki szeretettel vette körül ezeket a gyermekeket, és kérünk, hogy segíts, könnyű legyen majd a beilleszkedés az iskolában is. Ott is kísérje áldásod, oltalmad mindannyiukat. Kérünk, hogy soha ne feledkezzünk meg rólad, aki valódi örömöt, szeretetet adsz életünkbe. Jézus Krisztus nevében kérünk, aki így tanított minket imádkozni, mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, mint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg minket a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. És végezetül Isten áldását is fogadjátok szeretettel. A kegyelem legyen mindazokkal, akik el nem múló szeretettel szeretik a mi Urunkat,
az Úr Jézus Krisztust. Amen. Szeretettel megköszönöm Fazakas Eszter iskola lelkész szolgálatát. Tisztelettel és szeretettel köszöntjük ballagási ünnepségünk megjelent kedves vendégeinket. Felkérem Takácsné Matlag Erzsébet, tagintézményvezető asszonyt, mondja el ünnepi gondolatait. Szentnek kell tartanunk a gyermek érintetlen lelkét, amit abba ültetünk, minden próbát kiálljon. Ha rosszat ültetünk bele, megmételyezzük egész életére. S ha jó magot ültetünk, egész életében virágzik. Tisztelettel és szeretettel köszöntöm a Bátori Anna Református Általános Iskola és Óvoda ballagási ünnepségén megjelent kedves vendégeinket. A fenntartó Nyírbátori Református Egyházközség vezetőit, az igazgató tanács tagjait, a kedves szülőket, református iskolánk vezetőit és nevelőtestületünk tagjait. Kodály Zoltán gondolataival megkülönböztetett szeretettel köszöntöm ballagó óvodásainkat és nevelőiket. Dr. Bátori Gábornét és Pécsiné Fazekas Ágnest, a Napraforgó csoport, Trifúj Mihálynét és Kapiné Fülep Tündét, a Halacska csoport óvodapedagógusait. Már második alkalommal búcsúztathatjuk nagycsoportos gyermekeinket református óvodánkból. Ebben a két évben nevelésünk egyik legfontosabb feladatának tekintettük az érzelmi biztonságuk megalapozását, szeretett kapcsolatok kialakítását, harmonikus, nyugodt, családias légkör biztosítását, ahol a gyermeket tisztelet, szeretet és megbecsülés veszi körül. Kedves szülők! Köszönjük azt a bizalmat, amit két évvel ezelőtt nekünk ajándékoztak azzal, hogy református óvodánkat választották gyermeküknek. Újonnan induló tagintézményként egyik legfontosabb feladatunknak közösségünk kialakítását tekintettük. Különböző programokat szerveztünk, formáltuk a gyermek és szülői közösséget, igyekeztünk az összetartozás érzését mindenkinek a lelkébe beleültetni. Törekedtünk arra, hogy hasznos ismereteket nyújtsunk és maradandó élményeket biztosítsunk. Jó magokat ültessünk gyermekeik lelkébe. Az elfogadás, a megértés, a segítségnyújtás, a tudás iránti kíváncsiság és a szeretet magjait. Sajnos senki nem számított arra a világjárványra, amely kettészakította nevelési évünket. Megváltoztatta mindannyiunk életét, már két alkalommal is. Ennek következtében korlátozottabbá váltak a lehetőségeink a közös élmények átélésére. A mai nap azonban kivételes, hiszen újból együtt lehetünk. Közösen élhetjük át az évek múlásával együtt járó örömteli változást. Különleges, mert a mai nappal lezárul egy korszak. Bizony nemrég volt, hogy gyermekük óvodáskorúvá cseperedett. A családi nevelést kiegészítette az óvodai nevelés. A gyermekekre irányuló gondoskodás, a feléjük áradó szeretet, elfogadás, a velük töltött idő szépsége már nem csak a szülő kiváltsága lett, hanem az óvónénié is. Az otthon megismert, elsajátított szokások, szabályok, a világ felé irányuló kíváncsiság volt az alapja annak a munkának, amelynek során gyermekeik fejlődtek, okosodtak, ügyesedtek, és most készen állnak arra,
hogy belépjenek az iskola kapuján. Kedves gyerekek! Sok-sok munka van mögöttetek. Naponta bizonyítottátok, megmutattátok, hogy talpra esett, okos, bátor óvodások vagytok. Eltelt az év, elérkezett a búcsú ideje. Ez az első alkalom az életetekben, hogy egy megszokott, összeszokott közösséget hagytok el. Az ilyenkor szokásos módon búcsút vesztek az óvodától, óvónéniktől, az itt maradó óvis társaitoktól, mindazoktól, akikkel együtt voltatok. Együtt játszottatok, együtt énekeltetek, verseltetek, rajzoltatok, festettetek az itt eltöltött évek alatt. A búcsúzás megható pillanatai ezek. Ma már könnyű szívvel engedünk útnak titeket. Felkészültetek arra, hogy iskolások legyetek. De nem mentek azonban messzire, itt maradtok a közelünkben. Továbbra is lesznek közös programjaink, ünnepeink, továbbra is találkozhatunk. Figyelemmel kísérjük az iskolás éveiteket. A játék mellett azonban már egy érdekes világ, a számok birodalma és a betűk országa vár rátok. A zsoltárok soraival engedünk útra titeket. A mesterműven vagy, különleges vagy. Isten csodálatosan megalkotott téged, és mindennel ellátott ahhoz, hogy valóra válts mindent, amit ő helyezett a szívedre. Soha ne feledjétek ezt, hiszen belőletek csak egy van. Váltsátok valóra vágyaitokat, éljetek át szép élményeket, legyetek mindig vidámak, amellyel boldogabbá válik az élet körülöttetek. Most hallgassák meg az óvodában maradó gyerekek búcsúversét. Lettetek már, és ez nagyon nagy dolog. Büszkén mondhatjátok reggel, iskolába indulok. Olvashatok nem sokára gyönyörű szép könyveket, hogy ez milyen öröm lesz majd, elképzelni sem lehet. Tanítónéni fog nektek mindenbe segíteni, betűkben varázsikét fogjátok megéteni. Minket vár most még a játék, búcsúzunk hát tőletek, és azt kívánjuk, hogy jövőre még nagyobbra nőjetek. A napraforgó csoport ballagó gyerekeinek búcsúverseit hallhatjuk.
Köszönöm, hogy szerettél, ölelő karodba vettél, játszottál és meséltél, mosolyoddal is nevettél, hogyha kellett, bíztattál, szavaiddal varázsoltál. Megnőttem, most el kell mennem, de megőrizzek a szívemben. Viszlát, kedves óvoda, te voltál a házunk. Így felelnek a szobák, mindig visszaválunk. Viszlát, kedves óvoda, te voltál a játék. Hogyha jól viselkedtünk, csillogó ajándék. Viszlát, kedves óvoda, te voltál a kertünk. Hint a csúszda mászóka, téged is szerettünk. Viszlát, kedves óvoda, viszlát sok-sok játék, pöttyös labda, kis pána, gondolj néha lánk még. Viszlát, kedves óvoda, jó barátok jeltek, óvó néni öleljel, téged úgy szeretlek. Szól a gólya, Isten ágya, elrepülök Afrikába. Szólok én az ajtótárva, bármennyire is maradnék, el kell mennem iskolába. Elrepülök, mint a gólya, leszek mindennek tudója. Földrajz, matek, magyar nyelvtan, de ott is sok gyerek van. De szívemnek egy darabját, szeretetbe csomagolva, óvó néneim kapják. Sokan mondogatják, megnőtt ez a gyerek, bizony megnőttem, iskolás leszek. Nem tudom, ennek most örülnöm kéne, biztosan, de nem örülök mégsem. Nem szeretném itt hagyni az óvodát soha, nem tudom, milyen is lesz ez az iskola. A barátaim közül sokan itt maradnak, az iskolában idegen gyerekek fogadnak. Új nénik, új bácsik, tanárok, azt hiszem, jobb volna az óvónénit magammal vinnem, vagy ami még jobb, tudom a megoldást, idehozom az óviba az egész iskolát. Miért kell most ballagni, szépen lassan menni? Én nem tudok menni, csak futni, rohanni. Mégis ballagni kell, mert ez most egy ünnep. De miért ünnep az, hogy nem jövök ide többet? Jó, jó, tudom, hogy iskolás leszek, de az már csak ősszel lesz. Most minek ünnepeljek? Különben is egy kicsit szomorú vagyok, mert el kell mennünk innen, mert mi vagyunk a nagyok. 4 évig jó voltam, szót fogadtam mindig, majdnem mindig azt tettem, amit tenni illik. Most kezdhetem előről, ott az iskolában, hogy szót fogadjak, jó legyek, s feleljek is bátran. Meg fogom próbálni, ezt most megígérem, de miért kell innen elmennem, azt továbbra sem értem. Volt
Volt egyszer egy kislány, ki mindig nevetett, kit anyukája 4 éve óvodába vezetett. Óvónéni mesélt neki, nevelgette, tanítgatta, és tanácsait a kicsilány mindig megfogadta. Ez a kislány én voltam, és cseresznye a jelem, pedig ez volt a legszebb 4 évem nekem. Elszaladt a 4 év, vár már rám az iskola, azt akarom, hogy tudd, nem feledlek el soha. Könnyes most itt minden szempál, ebbe alak sok gyermek, a gondtalan hétköznapok nagyon gyorsan eltelnek. Olyan gyorsan, hogy elrepültek felettünk az égen, elbúcsúzunk, messze szállunk, üres lesz a fészek. Óvó nénik, Dajka nénik, kedves kis barátok, szeretettel emlékezünk, mi vagy hiszajlátok. Szól a csengő, minket hív, emlékeink szépek, óvodán kapja nyitva áll, zeng a búcsú ének. Jaj, de forró elbúcsúzni, hisz itt voltam kisgyerek, milyen aprók a bútorok, még rájuk sem ismerek. Emlékszem, hogy bizony féltem az első ovis napomon. Azt gondoltam, hogy Omó nénit kedvelni sosem fogom. Haragudtam anyukámra, engem ide miért hozott, de félelmem lassan-lassan szeretetté változott. Minden jeggel óvó néni ölelésre fogadott, mosolyával, halkhangával, vajázsolni jól tudott. Megnőttem már, itt a idő, most iskolába induljok. Velem marad a sok emlék, magammal minden viszem, nem feltem az óvodát, mert nagyon jó volt itt nekem. Mikor ide érkeztem, búcsúzkodni tőle nehéz, bizony nem megy oly könnyen. Mikor sírtam, ki volt velem, kitörölte könnyes szemem, kitanított szépre jóra, mint a édesanyám volna. Nem várt érte köszönetet, egész szívét adta nekem. Elfelelni nem is tudok, hiszen én is szeretem. Rágondolok később sokszor, még a táskát csipere. Tudom, vége a játéknak, már a komoly munka vár, de néha elfáradva két karjabat visszavár. Reggelente sírdogáltam, mint a többi kisgyerek, amikor az édesanyjuk búcsúzó teget. Hamarosan észrevetted, könnyes szemmel érkezem, hogyha felé nyújtózkodtad, megfogtad a két kezem. Elűzted a bánatomat, mosolyogtál, nevettél, mindig, amíg veled voltam, jó anyaként szerettél. Vár a suli, el kell válnunk, búcsút int a két kezünk, eljövünk. De akkor már iskolásin érkezünk.
Mindenféle fontos dolgok jutnak az eszembe, hogy például az iskolában van-e medence, szünetben szabad-e felmászni a fára, és van-e gesztenyefa beállni alája. Van-e ott kedves, ügyes dadus néni, aki majd segít a cipőmet bekötni? A tanító néni majd szeret engem, ha jól tudom a leckét, megpuszilgat engem. Megfogja a kezem, ha sétálni megyünk, és az anyukám is eljöhet majd velünk. A tanító néni az ölébe ültet, ha nem tudok valamit nagyon megbüntet, ott is lesz szülinap, meg gyermeknapi móka, lesz szerop is sütni, meg mindenféle torta. Mi vár rám az iskolában? Úgy szeretném tudni, legjobb volna mégis mindig itt maradni. Drága kis óvodánk, búcsúzunk ma tőled, már egy szó is kicsalja szemünkből a könnyet. Fáj a kicsi szívünk, tőled el kell válni, el kell menni nekünk iskolába járni. Kedves óvónéni, ki hozzánk jó voltál, minket anya szépje jója tanítottál, kis szívünk hájással beköszni neked, de mi is fogunk soha elfelejtni téged. Halacska csoport ballagó óvodásai búcsúznak. Thank you.
óvodának 3 éve, vidám napok, szép emléke. Elbúcsúzom tőled, itt hagylak ma végleg. Vár már az iskola, benne a sok új csoda. Betű alá számország, kitárul a nagyvilág. Ám a sok vidám napot, mit az óvodám adott, elfeledni nem fogom, ezt már biztosan tudom. Erdők, mezők, dalos madárkája, repülj a mi kedves óvodánkra. Kicsik voltunk, mikor ide jöttünk, 3 évet tarisznyánkba tettünk. A 3 év sok-sok vidám napja, kísér el minket az iskolába. Szálljon ért a boldogság és béke, óvónénik szerető szívére. Most, hogy ilyen nagy lettem, vár az iskola. Elbúcsúzom tőletek, viszlát óvoda. Sok játékot, szép meséit nagyon szerettem. Óvónéni kedves arcát el nem feledem. Szép emlékek, nagy élmények, nem szállnak tovább soha. Visszajövök és elmesélem, milyen az az iskola? Kezünkben virágcsokor, kis szívünkben szeretet, megköszönjük azt a sok jót, amit kaptunk tőletek. Óvónéni, jaj, de sokat az öletbe vette, vigasztaltál, mikor sírtam, vagy velem nevettél. Meseország 100 csodáját megmutattad szívesen, tanítgattál, nevelgetél, türelemmel kedvesen. Véget ér most mesejáték, vár ránk az iskola, óvónéni, dadus néni, nem feledünk el soha. Óvónéni karjaiba én lenni úgy szeretek, olyan jó, hogy ez a viba kimondja a nevemet. Úgy is szólít kis tündére, édesem egy csillagom, ölelésébe megnyusza, várni is a bánatom. Mikor rám néz, szeme biztat, tudom, hogy szeret nagyon, és a felnövök és gyermekem lesz, akkor is őt választom. Gyorsan múlnak el az órák, édes fiam bizonyán. Nyugtatott az első napon menet közben jó anyám. Könnyes szemmel bólogattam, átöleltem a nyakát. Így jártuk be akkor reggel az óvoda udvarát. Pihen most a baba szoba, kis vonat sem csajokat. Vendékeink hallgatják a búcsúzkodó dalokat. Hájom vidám esztentővel, jettem már a gazdakap. Intúnom kell, búcsút intek, válj a jecske, válj a pat. Nagy idő elérkezett, búcsúznak a 6 évesek. Búcsúznak az óvodától, mint fészkétől fecsketábor. Köszönjük a gondviselést, gondviselést, felnevelést. Elindulunk, nem időzünk, de fészkünkre visszanézünk. Háj, óvoda, óvónéni, nem maradok tovább én itt. Itt mi soká nem maradunk. Vár minket az iskolai botunk. Vége szakadt a szép nyárnak, iskolába könyvek várnak. Betűk hívnak útra kelni, a világot megismerni.
Kedves óvónéni, kedves óvodások! Mától kezdve én már iskolába járok. Tolltartót is kapok, benne torszátollak, talán már ilyen is megtanulok holnap. Hogyha tudok írni, írok egy levelet annak, akit itt a legjobban szeretek. Óvónéni nevét írom a levélre, tanítónéni megdicsér majd érte. Együtt voltunk óvodások, kicsik, nagyok, jó barátok, de hogy teltek az évek, kinőttük az ovis székek, vár minket a tanulás, leckeírás, olvasás. Itt hagyjuk az óvodát, becsukjuk a kapuját. Itt maradnak a játékok, viszontlátásra barátok, visszajár majd hozzátok. Velem voltál örömömben, velem voltál bajba, velem voltál, ha sírtam, velem, ha kacagtam. Meséltél és meséltél igazakat, szépet, kívántam, hogy a mesét sose érjen véget. Mit adtam én cserébe? Te azt sose kérted, de talán a két szemem elárult a néked. Három éves múltam éppen, eleinte sírtam, féltem. Tehát egy év, kettő, három, hat gyertya ég a tortámon. Gyorsan szálltak el az évek, már nem sírok, nem is félek. Sőt, hogyha még engednétek, itt töltenék néhány évet. Tudom, tudom, ezt nem lehet. Meg is értem, és elmegyek. Vágyom is a sok tudásra, váratlan könyv érkadt táska. Csengő hív a tantermekbe, várok betűs számok legyke. Óvónéni kis pajtások, néha azért visszajárok. Iskolába iratott be az édesanyám, itt hagyom a napsugarás, de lőtt kis szobám. Elbúcsúzok, búcsút intek, én már elmegyek. Édes, kedves kis pajtások, az ég veletek. Búcsúzunk mi, pöttyös labda, csillagó homok, tarka barka szín mesék, vidám szép napok. Kis utó, babakocsin, nem feledünk el, napsugaras óvodánkat nem felejtjük el. Ostosok jó, amit kaptunk, meg kell jelni mindjárt. Kérdeskedtem a miágot, kérdestem a levelet, nem fejeltek ide a miág fejem, inted idámat, mint a só, amit a szó el nem mondott, itt van ez a miágban. Édes óvónéni, el kell mostan válnunk egy-két nap, és már iskolába járunk. Hálásan köszönünk minden jót és szépet, nem felejtjük el a sok óvodás emléket, azokat se, akik velünk foglalkoztak, s értünk annyi fáradtságos áldozatot hoztak. Édes óvónéni, félszívünk itt marad, s aki jóságot vet, szeretetet arat. Ének szótól hangos, ami kedves,
óvodánk, kis polcokról minden játék, kíváncsian nézre ránk. Növekedtünk, okosodtunk, és ez a pár év elszaladt. Tarka csokor van kezünkbe, már csak a búcsúzás maradt. Mese játék nem jön velünk, itt hagyjuk az óvodát, de elvisszük a szívünkben óvónéni mosolyát. Óvodáskor, de szép évek, sosem feltünk el téged. Homokozós libikóka, mennyi játék, mennyi móka. Eddig tartott itt most vége, tanulás lép a helyére. Elballagom búcsút veszünk, a vónéni nem felejtünk. Kopogtat a vadgesztenye, vége van a nyárnak. Anyu mondja, ide, hogy a isibe járjak. Kinőttem a óvit, igaz, nagy legényke lettem. És a csengetyűs iskolába megyek szeptemberben. Óvó nénit köszönti ma, minden versünk, kis dalunk. Elbúcsúzunk, mert az össze iskolába indulunk. Elbúcsúzunk az óvodától, köszöntővel énekel, de amit itt megtanultunk, nem felejtjük mégsem el. Ó, néném, szépen kérlek, mesélj majd a húgocskámnak, úgy, ahogyan nekem tetted, hogy sosem érje bánat. Dajka néném, szeretgess meg, utoljára tekints rám, te vagy, aki mindig fáradt, hogy ragyogjon a óvodám. Itt az idő elközelgett, iskolába indulok, de hozzátok visszajárni mindig örömmel fogok. Édes, kedves óvodám, milyen szép is vagy ma, virágruhát öltöttél fel erre a nagy napra. Elbúcsúzom én most tőled, játszottam már eleget, sírtam is és kacagtam is, másnak adom helyemet, kinőttem az ágyacskámat, kis székem is pici már, fakocka és játékmackó, Isten veled mesever. Micsoda boldogság, iskolás vagyok, titkokat tárok föl, akár a nagyok. Iskolás lettem úgy, mint a nővérem, füzeteit, könyvét, többi nem irigyelem. Együtt fogunk járni reggel kézzel fogva, az óvoda kapura titkon ízek lopva. Új rejtelmek várnak a számok, a betűk, tölhetjük eleget a makacs kis fejünk. Thank you.
mosoly, ami fontosabb, mint más, öröm, amit másban nem találsz, fiatal a szíve, mégis mennyi szépet hord, amikor csak játszik és nevet, csoda, amit kérni nem lehet, elmondani félek, elhallgatni miért kell, jó, hogy élsz, megadsz mindent, és így teljes lett az életem. Létezem, kicsi szív, kicsi lány, aki éjszakánként angyalokkal jársz, és a nagy csodákra vársz. Kicsi szív, kicsi lány, ki az életembe annyi fényt hoztál. Az égben született egy isteni áldomás. Kicsi szív, sose félj, én majd mindig óvlak, átkarollak, bármi ér, hogy egy szép világban élj. Kicsi szív, kicsi lány, lényed elvarázsol minden perc egy boldogság. De egyszer útra kelsz majd akkor is, ha fáj. Vagyok, ennem adsz, ha szomjazom, megitatsz, ha fázol, betakarsz, ha szomorkodom, te vigasztalsz, ha messze járok, hazavársz, ha megjövök, karodba zársz, ha elesnék, te felemelsz, ha rossz napomban is elviselsz, bárcsak el tudnám neked mondani, de nincsenek rá szavak, hogy a hálám egyre nő, mint folyam már duzzadó kis patak. Kevés a szó, hogy köszönöm veled, hogy nem is kell mást mondanom. Talán elég lesz az is, ha szeretettel ölel át két karom.
tartanak, te megvédesz. Ha más nem, te akkor is megértesz. Ha feladnám, olyankor te biztatsz. Ha elbuknék, újra hitet adsz. Már csak el tudnám neked mondani, de nincsenek rá szavak, hogy a hálám egyre nő, mint folyam már duzzadó kis patak. Kevés a szó, hogy köszönöm veled, hogy nem is kell mást mondanom. Talán elég lesz az is, ha szeretettel ölel át két karom. Ha elvesznék, te rám találsz, hogy álmaim elérjem, mellém állsz. Te vagy, aki gondot viselsz rám. Szeretlek téged, édesanyám. Azt mondják, elszállnak a gyermek évek, a mesék helyébe a gondok lépnek. El nem feledem, az oviban mi volt a jelen, ebédnél hol volt a helyem. Hálával tartozom a sok-sok jóért, törődését minden kedves szóért, a dadus néni mosolyát, kedves biztató szavát, viszem magammal tovább. Mesevilág, most mennem kell, de nem feledem, amit tőled kaptam. Mesevilág, az emlékek, a szívem még örökre megmaradnak, viszlát. Mesevilág. Azt mondják, az emlékek majd megfakulnak, a színes képek mind elhalványulnak, de mesék, versek, kis dalok, színek, ízek, illatok, mind azt súgják, otthon vagyok. Szívemből szeretném ma megköszönni mindazt, mit értem tett az óvó néni. Szépre, jóra oktatott, mosolyával biztatott, azt mondta, jó gyerek vagyok. Mesevilág, most mennem kell, de nem feledem, amit tőled kaptam. Mesevilág, az emlékek, a szívem még örökre megmaradnak. Mesevilág, most mennem kell, de nem feledem, amit tőled kaptam. Mesevilág, az emlékek, a szívem még örökre megmaradnak. Viszlát, csodás mesevilág. Mosoly, ami fontosabb, mint más, öröm, amit másban nem találsz. Fiatal a szíve, mégis mennyi szépet hord,
amikor csak játszik és nevet. Csoda, amit kérni nem lehet, elmondani félek, elhallgatni miért kell. Jó, hogy élsz, megadsz mindent, és így teljes lett az életem, hisz létezem. Kicsi szív, kicsi lány, aki éjszakánként angyalokkal jársz, és a nagy csodákra vársz. Kicsi szív, kicsi lány, ki az életembe annyi fényt hoztál, mikor lelked itt maradt egy éjszakán. Az égben született egy isteni áldomás. Kicsi szív, sose félj, én majd mindig óvlak, átkarollak, bármi ér, hogy egy szép világban él. Egyszer útra kezd majd akkor is, ha fáj. Ha éhes vagyok, ennem adsz, ha szomjazom, megitatsz, ha fázol, betakarsz, ha szomorkodom, te vigasztalsz, ha messze járok, hazavársz, ha megjövök, karodba zársz, ha elesnék, te felemelsz, ha rossz napom van is elviselsz, bárcsak el. A ballagók részére készített ajándékok átadása következik. Minden ember keresi, hol a gond.
üres maradhat a szív, ha nincs benne igazi érték, mely mindenen átsegít. Az élet néha bonyolult, nem is mindig érteném, de kell, hogy a szívben ott legyen a hit, szeretet, Ballagási ünnepségünket a gyerekek kivonulását követő közös énekkel zárjuk. Megkérjük kedves vendégeinket, hogy fáradjanak ki a templom főbejárata elé. A napraforgó csoport hozzátartozói a nyugati kapun, a halacska csoport hozzátartozói a mögöttük lévő ajtón szíveskedjenek elhagyni a templomot. Áldás, békesség! Thank you.